Csengettek már, végre kicsengettek, hála jó Istennek, ültre. Bemegy kicsit csengettek ezt már. Ahol üszitek, nyugodtam az... A few moments later. A fűk lesz feltönünk voljuk. Kerék nem marad alatta. Tartnál megcsavarodott az alvás. A nyomatéktól a startnál megcsavarodott az alváz. Már kiesik a tükő. Ebben 200 minimum van. Kereknyomás, mit akarsz? Kereknyomás az most éppen... De már mit lehet egy kicsit Ebbe kéne nyomni valamit tolébbet, nem? Hát csak fel kéne tudni valamit. Kéne neki. Imi bácsit meglep. Kéne neki. Kéne nyomni neki egy túlul. Még nem is tudom. Ahol nem rozsdás. Még meleg. Még pár. Tartsa hely. Olyan meleget nyomok. A few inches later. Jó. Ebben van egy 2000-es. Ebbe? Ebbe 2000-es. Na de teszünk bele egy turbót. 2,5-es, látsz. Még ide kéne neki valami légérszi Ha bele sem fél. Hogy spoiler. Egy ventilátor. Mert elrepülne. Igen, le kéne Jó, spoilerezni a hátulját, mert elrepül. Intercooler meg egy turbót. Nem mindenki. Hát ez a rendszer is hogy áll? Hé, egy izé kéne neki, egy áldás. Azt majd a végén elhívjuk a papot. Papot is el kell hívni, adni neki egy áldást. Uri Geller majd megjavítsa. Na, megbeszéltük. Jó, van bátya. Pattints fel. Pattintson fel. Pattintson fel. Pattints fel. 900 detroiti lóerő. Ez egy fenevad. Ezen a tuningot nyomunk, bátya. Kirepül a motor a helyéből. Jó, melegszik. Melegít a motor. Arra nézd már. Nincs olyan meleg! Mikor ez a gyerek ma felébredt? Még fehér volt! Általányított rendszer. Várjál, fogjad! Jó, kíván! Tiszteletem, békesség! Oké. De nem menj túl, mert nincs vannak, várjál. Told meg, mert nem indul! És úgy viszi? Tudd meg! Várjál. А в глаза бела пелена, до сорта пена бела брызжет, кипит буйно голова дома. Ei, ezt itt hagytál, jó? Yo, special pentru cunoscători și mai ales pentru fanatici. Nu, am 260 de cai să mă întorc.
clasic, ca un BMW din 90. Storc admirație de la orice rival. Pe interval sunt greu și ca V8-ul meu declarat fatal. Îmi place genul de mașină cu prezență scenică, dramatică, enigmatică, singuratică, animalică, încă de mic. Mi-am dorit ceva special, cum să explic? Ai un Passat, știu, 2003 știu, V6 TDI cu tot ce vrei pe el, știu. Dar mai știu că sunt câteva sute ca a ta. Parcă-ați fute toți aceeași pizdă, nu te supăra, frate. Dau pe spate mai repede când văd un